Napot kívánok, egy dr. Kovács József vagyok, a Kirkó Szabó Egyetem vezetője. Tehát elékeztünk úgy körülbelül 30 éves korig. A lány, ha idáig nem talált magának szuper herceget, herceget fehér lovon, ahogy szokták mondani, ma inkább úgy mondanám, herceget fehér Mercedesen, de legalább 50 milliós legyen. Már nem a herceg, a Mercedes. Tehát ha ideig a lány nem talált magának herceget egy fehér Mercedesen, hát, vagy egy még jobb autón, akkor ideje elgondolkoznia, és 30 éves kor után rá kell jönnie, hogy neki már nem jár a herceg. Legfeljebb a herceginasa. A fiú, ha idáig nem talált magának hercegnőt, káprázatos hintóban, akkor rá kell jönni a 30 éves kora után, hogy neki már nem jár hercegnő, legfeljebb a hercegnő szolgáló lánya jár, mert ha erre nem jönnek rá, akkor nagyokat fognak csalódni. Elmúlt az a korszak, amikor jöhetett volna a herceg, jöhetett volna a hercegnő, tehát most már ezt az álmokat fel kell adni. És hát bizony, nagyon sürgősen kell a gyermek, a lányoknak nagyon sürgősen kell, mert a lányok karmájában ott van, hogy gyermeket kell szülni. Hát persze kivétel az a lány, aki nem szült időben, és ezért már bünteti a sors. Vagy kivétel az a lány, akinek az van a karmájában, hogy ebben az életében nem lett gyermeke. Van ilyen is. Na de tudnunk kell, hogy mindennek oka van. Ok nélkül csak a varjak kárognak. Tehát ha ő neki ebben az életében nem lett gyereke, az annyit jelent, hogy előző életében valami nagyon-nagyon csúnya dolgot csinálhatott, amiért most ez a büntetése. Hiszen a lányok, mikor már picit idősebbek, mint 30 év, mondjuk 40-50 évesek, és nincs gyerekük, akkor rá kell, hogy jöjjenek, hogy ez az élet szomorú gyerek nélkül. Minek életem, ha nincs gyerekem? Tehát ilyenkor már 40 éves koruk körül nagyon sok lány, akinek nincs gyereke, kétségbe esetten elkezd szaladgálni mindenfelé, ide-oda, hogy legyen már gyerek. Hát nagyon ritkán eredményes, általában ezek a szaladgálások eredménytelnek. Mert olyankor már azt mondja a sors, hogy kedvesem, hát ha 40 éves korodig nem hoztad össze, akkor neked már nem jár gyerek. Tehát a sorssal nem lehet vacilálni. Az emberekkel az a baj, hogy egyáltalán nem tudják, hogy van sors. Az emberek nagy része, önök nézőim persze kivételek, de az emberek másik fele, akik nem önök, azt gondolják, hogy a sors az, hogy most mikor mentek sörözni, mikor mentek a kocsmába, bocsánat, vagy a szuper étterembe, ugyanaz, csak ott drágább minden, vagy hogy az a sorsom, hogy legyen-e három emeletes palotám, vagy ne legyen, vagy legyen-e egy jó kis jachtom, mint egyeseknek, vagy ne legyen. Hát nem ez a sors. Tehát nem ez. Ezek csak eszközök a sors feladataink megéléséhez. Hogy mik azok a sors feladataink? Hát kérem szépen, el kell jönni a Kirkóba és megtanulni. www.kirko.hu. És akkor mindenki tökéletesen meg fogja tanulni a saját sors feladatát. Persze, mint már mondottam, vannak általános sors feladatok is. Például a nő általános sors feladata, hogy gyermeket kell szülni. A férfi általános sors feladata, hogy alkotnia kell valamit, jobban mondva, teremtenie kell valamit. Vagy valamit, vagy valakit. De valakit már úgy értem, hogy gyereket. És még ha plusz hozzá teremt valami mást is, akkor ez egy fantasztikusan jó férfi. Tehát vannak sors feladataink, amiket bizony nem szabad nem tudni, mert ha nem tudjuk, félre megy az egész életünk. És ha nem tudjuk, hogy mi a sors feladatunk, akkor életünk végén keserves kínok között meghalva azon fogunk morfondírozni, hogy vajon miért éltem, semmit nem tettem, egész életemben csak dolgoztam, valakinek a malmára hajtottam a pénzt, itt vagyok, éltem egy semmi életet, semmit nem értem el,
Miért éltem? Hát kérem szépen, alkotni kell. A férfiaknak alkotni kell, a nőknek pedig családot csinálni. A nő karmikus feladata vagy sors feladata, hogy összetartsa a családot. A férfi pedig, hogy alkosson, hogy teremtsen. Ezek az igazi életek. Nem az az élet az igazi, amely gazdag, az az élet az igazi, amelyben van teremtés a férfi részéről, és van család, összefogás, szeretet a nő részéről. Tehát a férfinak gondolkodni kell, a nőnek pedig éreznie kell. Az a nő, amely nem az érzelmeink keresztül cselekszik, az nem női, és az férfias. És hogyha valamelyik nő férfias, az bizony a sors megtorolja. Tehát lányok, legyünk nőiesek, ne férfiasak. Mi a nőies? Hát aki kedves, hagyja, hogy néha pasi is döntsön. Tehát nem mindig én döntök, néha döntsél te is, mondja a pasinak, ez egy kedves lány, aranyos lány. És akkor a férfinak van lehetősége bemutatni, hogy ő milyen férfi, ő tud dönteni, ő is boldog lesz, a lány is boldog lesz, és mindenki boldog lesz. És már is elértünk a célunkat. Mindenki boldog lesz, a gyerekeik is boldogok lesznek. Hát kell még valami, emberek. Hát ezért születtünk, hogy boldogok legyünk. És kin keresztül jön a szeretet az emberek közé? Hát a nőkön keresztül. Csak is a nőkön keresztül. Ezért a nő feladata, karmikus feladata fantasztikusan bonyolult, és fantasztikusan csodálatos. Őneki kell lehozni a szeretetet, bevinni a férfiak szívébe, a gyermekeik szívébe, a szüleik szívébe. Fantasztikusan szép feladat a nők számára, nekik ezzel kell foglalkozni, nem a bizniszzel. A biznisz a férfiak dolga. A nők legyenek kedvesek, lágyak, szeressenek. Ez egy fantasztikus feladat a nőknek, és amelyik nő ezt jól csinálja, az a nő alig beteg. Az a nő majd egyszer, amikor meghal 90 évesen, akkor mindenki szeretni fogja őt, szépen lágyan megy át a túlvilágba, nem fog szenvedni. Micsoda fantasztikus lehetőség. Úgyhogy hajrá, lányok, igyekezzünk, vigyázzunk, mert mikor a most fiatal lányok, 18-20 éves lányok, és reméljük, hogy lesznek még öregek, hát ha előbb meghal, akkor nem, de ha lesz öreg, akkor rögtön elkezd gondolkozni azon, hogy miért vagyok öreg, ilyen öregen, ilyen beteg? Hát gondoljanak saját nagymamáikra, biztos szegények között van olyan, aki beteg. Hát nem akkor kell gondolkozni, most kell, amíg még 20 éves, 30 éves, esetleg 40 éves, most kell még elgondolkozni. Én szívesen adok tanácsokat, be lehet hozzám jelentkezni, www.kirko.hu, kirko.egyetem3@gmail.com. Nagyon szívesen adok bárkinek tanácsokat, elemzem a sorsát, és megbeszéljük, hogy hogyan lehet boldog, hogyan lehet igazi nő. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Kérem, hogy lájkoljanak és iratkozzanak fel a csatornámra. Viszontlátásra!